2001. június 30-ai hatállyal felszámolták a 93. Petőfi Sándor vegyi védelmi ezredet Kiskörösön. Erre emlékeznek meg, egy hét múlva, július 30-án az ezred volt katonái és közalkalmazottjai a szarvas étteremben. A Kiskörös határában lévő laktanyát 1951 őszintől töltötték fel csapatokkal. 1968-ban ketté választották, és akkor kapta a Petőfi Sándor nevet. Tüzérezredek, majd a 93. Petőfi Sándor vegyivédelmi ezred települt a komplexumba. Kiskörösön így jött létre a Honvédség vegyivédelmi kultúrájának központja. Kinnét kerültek a magasabb beosztásba a fiatal tisztek a szolgálaton belül. Akkor abban az időben, mert a több mint 2000 katona volt. A haderőreform azonban a laktanyát is utolérte, 2001. június 30-án, 20 évvel ezelőtt lakat került a Petőfi Sándor laktanya kapujára is. Akkor én már díjas voltam, mert 2000 január 1 Közös meg parancsokkal történt, közös megegyezés után én nyugdíjban vonultam. Nem akartam megvárni ezt a Herceg utcát, ami történt itt a laktanya bezárása kapcsolatban. A fiam az még végig szolgálta az időt, de ő már nem ment el Fehérvárra, de ő is itt maradt. A laktanya bezárásakor az akkor ott szolgálatot teljesítő 160 főből 30 elment nyugdíjba, 16 polgári alkalmazott pedig az utcára került, és 36-an mentek el Székesfehérvárra a zászlóaljjal. A laktanya bezárására emlékező július 30-ai bajtási találkozón a 93. Petőfi Sándor vegyivédelmi ezred kiskörösi történetét Gucsek László nyugállományú ezredes, az alakulat utolsó parancsnoka idézi majd fel a résztvevőknek a szarvas étteremben. A megemlékezés hivatalos programjának zárásaként az egykori bajtársak megkoszorúzzák volt alakulatuk névadója Petőfi Sándor szobrát. A szobor évtizedekig a vegyivédelmi ezred parkjában állt, a laktanya bezárását követően helyezték át a költőnevét viselő gimnázium elé. Ezt követően egy városi séta után bemutatják a helyőrségi emlékparkot, mely az egykori kiskörösi laktanyában dolgozó hivatásos, polgári, szerződéses sorállományban lévő és előfelvétel katonáknak állít emléket. A július 30-ai bajtási találkozót baráti beszélgetés zárja.